A Kócos horgásztó Debrecenben a Diószegi úton, a várost elhagyva a 6 kilométeres kő után bal oldalon található. Megközelíthető a 30-as autóbusszal is, leszállni a horgásztavak megállónál kell, bejárat a megállótól 50 méterre van. A horgásztó vízfelülete 2,5 hektár, vízmélysége átlag 2,2 méter. A köröltésen 64 darab horgászhely van kialakítva, a horgászatot 36 darab pillagória segíti, amely a napsugárzástól és esőtől is véd. A halállományt tekintve a piaci pontyok mellett több mint 1000 darab 5 kg feletti ponty és amúr lakja a tavat. Pontyból 15-18 kg-os példányok a legnagyobbak, amúrból pedig 18-20 kg-os példányok is horogra akadhatnak. Ragadozó halaink a csuka és a süllő. Csukák 12 kg-ig élnek a vízben, süllők 2,5 kg-osak. Szezonálisan egész nyáron telepítjük az afrikai harcsát, a piaci mérettől egészen az 5-14 kg-os példányokig. Gyerekeknek ajánljuk a Kócos 2-es 1 hektáros kistavunkat. Halállománya a gyerekekhez lett igazítva, rengeteg keszek, kárász és kisponty jellemzi a vizet. A Kistó melletti vadfarmon 2 darab gímszarvas látogatható meg. A horgásztavak bérelhetők céges rendezvényekre, horgászversenyekre. Várjuk kedves vendégeinket egész évben, minden nap!